Ki nem adta oda? Baj van, gyerekek. Elulni! Menj el aludni te is ezért. Széles állú, bazd meg. Vasaló állú gyerek, nagyon tudod. Vasaló álló gyerek. Hát nézd meg, egy az egyet. Perché sono ragazzi però non sia carina, vero? Mennyi kell? Adjam egy ötös gyerekek vagy? 5 eurót adjam valaki. És akkor a... Visszakap 50. 5 eurót. Mennyit kell adni? 5 eurót és a burok nem mutogass. Adjatok 5 eurót! 5 eurót! Hol a lé? És a burok tartozik. Itt megy a biznisz. Vagy forintban is. Hazaszaladok egy. Mutasd, Andy, mit van? Szaladjál, bazd meg, csak minél gyorsabban nehogy felrúgjunk itt. Na várjál, van itt idő. Készség ehhez. Mindjárt megmondom. Gabi, te már kifizetted? 5 perc? Józsi, 5 perc? Gabi, kifizetted már? Yes. Jó, 2,65-ért vettem én is. Krisztofáros, a király! Bejutunk ma még? 1250. Jók vagyunk. Nem vagyunk jók? Többet Biztosít. szeretnél? Eurót. Figyelj! 5 eurót is el. Én mindent felveszek. Nincs itt sumákolás, kérem. Micsoda, nincs 6 óra. Fizeted a média szettek a jogot. Persze. Grazie. Itt egy nyak. Mutasd csak. Ez klassz.